Messi. Állj fel, hoppá! Gyere, Messi! Messi, gyere! Ide hozzám, ide gyere, ide gyere. Ide gyere. Az a vagy nem... Roni, marad! Marad! Tök jó, hogy benne vagy! Roni, gyere ide, nézd Jonit! Gyere gyorsan, futás! Roni, futás, gyere gyorsan, gyere! Gyere ide, nézd mi van nálam! Roni. Basszus most az éket! Roni! Roni, nézd ide! Roni! Roni! Nem tudom mennyire látszik. Valami csípja a lábamat. Állj! Messi! Futás! Futás, Messi! Csinálj a cica! Futás! Gyertek! Gyere, Messi! Gyere gyorsan, Messi! Gyere! Állj meg! Állj! Ránéz. Ki kéne mász a képből? Bakker! Nézd ide, Roni! Roni, nézd ide hátra! Mi van itt? Ssss! Roni! Nézd ide, Roni! Roni! Itt a cica! Ez rohadt jó. Imádom, hogy valami ropog a lábamon. Maradj! Ez a csámcsok, és ez valahogy nem illik bele. Csak Messi. Messi! Mi van itt? Gyertek gyorsan, futás! Messi! Nézd, mi ez itt? Messi! Bírom, amikor itt üvöltözhetek neki, de nem, figyelj. Gyere ide, Messi! Gyere! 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 Messi! Ott van! Ott van! Nem Roni! Roni fekszik! Fekszik! Messi! Gyere ide! Maradj, Roni! Ott van a hátán! Ott van! Messi, ott! Ott. Persze látni a mancsit, látod. Add a kamerát. Rossz kutya voltál, Nem, de az előbb az jó volt, pedig jó volt az